És akkor te naponta szoktad fogyasztani a mocsát? Igen, naponta egyszer megpróbálok figyelni rá, hogy fogyasszam, mert egyrészt nagyon szeretem, meg egészséges is, Igen. meg úgy szinte tartja az energiámat, ugye a kávéhoz képest én azért szeretem, de és jégesen szeretem, mert jobban, ha van jég, akkor... Én még igyekszem szokni az ízét, de a chai latte a kedvencem. Igen, főleg nyáron azt is jégesen, egy presszó kávéval esetleg bele, az is egy isteni hűsítő ital tud lenni. Azt hiszem, ezzel így el is készültünk. És akkor egy kis kókusztejjel már is tudod fogyasztani. Remélem, hogy ízleni fog. Finom, nagyon jól sikerült a kókusztejjel, meg igazán finom. Meg még zaptejjel is érdemes kipróbálni, ezzel is nagyon jó párosítás. Én imádom a kókuszt, úgyhogy megpróbálom. Köszönöm, Valia. Egészségedre! Köszönöm szépen!